karancsági Kubinyi-Prónay kastélyt 1794-ben építette Kubinyi Gáspár, később barokk stílusban készült U-alakú épület, díszes mennyezettel, boltíves pincékkel és hatalmas parkkal. Később a Prónay család birtoka lett, és máig a falu egyik legkülönlegesebb épülete. A helyiek szerint a kastélyt egy titokzatos alagút köti össze a közeli templommal. Úgy tartják, ezen keresztül jártak misére, vagy menekülő útvonalként funkcionálhatott vész idején. Szerinted? És most álljunk meg egy pillanatra, és képzeljük el, milyen lehetett itt az élet. A parkban sétáló nemesek, kocsik zörgése a kavicson, távolról harangszó, és talán a kastély nagy termében bálokat, lakomákat, ünnepségeket tartottak, ahol a gyertyák fénye megcsillant a kristálycsillárokon, és a zene hajnalig szólt. Ha érdekelnek hasonló történetek, lájkold a videót és kövess be!